Sziasztok! Szeretnénk megköszönni, hogy idáig velünk tartottatok. A következő videókban is megpróbálunk izgalmas, érdekes, informatív tartalmakat csinálni. Lehetőség nyílik majd egy ajkaparkos közös motorozásra is, a pontos időt még nem tudjuk, de igyekszünk úgy kitűzni, hogy mindenkinek megfeleljen. Tartsatok velünk a következő videókban is. És most pedig egy Gergő által megkomponált fail videó következik, amelyben láthatjátok régi motorjainkat is. Jó szórakozást hozzá! Azt nem hiszem el! Megvan? Ah, bazd meg! A picsába az ülés. Jó, az a legkevesebb. Szép volt! Ezt nem hiszem el hozzá! Már csak rajt kell maradni a motoron! Húha! Ez eléggé! Ott van a bozótba, tedd összefele! Na, álljál föl, az gyerünk a bokorba! Megvagy? Megvagy? Azt a kur... Jó vagy? Azt a kurva! Bazd meg! Megvagy? Jó vagy?
Kell segítség? Kérem, feljön neki róla. Osztat! Meg vagy? Aztán! Látni fogjátok, jobbra egyből ki kell tenni a motort. Azaz? Aha, ez nem az. Na, Fekete László! Hát! Pedig már majdnem van meg.